Köszöntök minden kedves résztvevőt a mai webináriumunkban, melynek célja az, hogy a Fronius cashback promócióját részletesen bemutassuk, és az esetlegesen felmerülő kérdéseket meg tudjuk válaszolni. Vegyen részt most, és csatlakozzon ön is! Üdvözlök mindenkit még egyszer ezen a gyönyörű szép mai reggelen. Én Vadicska Tamás vagyok a Fronius Magyarországi Tech Supportjától, és itt van velünk a chatben Veretki Krisztián kollégám, szintén a Tech Supporttól, és mi ketten fogjuk ma önöket végigkalauzolni ezen a webináriumon. Természetesen az előadás során, amennyiben felmerülnek kérdéseket, azokat nyugodtan föl lehet tenni a chatben, ezeket Krisztián kollégám fogja megválaszolni, majd pedig azokat a kérdéseket, amelyek mindenkit érintenek, az előadás végén a mikrofonban fogjuk megválaszolni. Még mielőtt komolyabban belekezdenénk, szeretnék mindenkitől kérni egy kis visszajelzést, hogy jól látnak, illetve jól hallanak engem. Egy-egy kézfeltartással szeretném, hogyha ezt jeleznék. Ezt meg is fogjuk most várni. Érkeznek is a kezek, nagyon jó, köszönöm szépen. Akkor bele is kezdhetünk a mai webináriumunkba. Röviden tekintsük át a tartalomjegyzéket, hogy miről is lesz szó. Lesz egy általános áttekintésünk magáról a cashback promócióról, részletezni fogjuk a részvételi feltételeket, majd pedig a végén egy diában össze fogjuk foglalni az összes tudnivalót ahhoz, hogy minden telepítő részt tudjon venni ebben a cashback promócióban. Kezdjük is akkor az áttekintéssel. Általános információk, mettől meddig tart magának a promóciónak az időszaka. Ugye április 15 és szeptember 30-a között van jelen ez a promóciónk. Ugye április 15-én kezdődött, és egészen a nyár végéig, szeptember 30-áig ki fog tartani. Ki a célközönsége ennek a promóciónak? Ez főleg és kizárólag telepítőknek, illetve telepítő vállalatoknak szól ez a promóció, tehát nem végfelhasználóknak és nem nagykereskedőknek, csak is csupán a telepítő kollégáknak. És mely inverterek érintettek ebben a promócióban? A Simo G24-es, illetve a Simo G24 pluszos inverterek, tehát nagyon fontos, hogy Simo G24-et telepítsünk, legyen az pluszos, vagy pedig csak Gen 24. Mit kell tenni azért, hogy valaki részt vehessen, és mik a részvételi feltételek, mi a teendők? Nos, ez rendkívül egyszerű, ugyanis az első lépés az az, hogy egy érvényes regisztrációval kell rendelkezni a Fronius weboldalán. Ugye aki már telepíti a Fronius invertereket, nekik ismerős lehet a weboldalunk. Most ezen a weboldalon van egy új oldal, amely itt a QR kódnak a beolvasásával érhető el. Így gyakorlatilag egy rövid pár sorban be kell regisztrálni a céget, meg kell adni pár alapadatot a cégről, illetve a regisztrálóról, majd pedig miután ez megtörtént, onnantól kezdve túl is vagyunk az első lépésen, regisztráltuk a cégünket ebbe a promócióba, ebbe a pénzvisszatérítési akcióba. Csak is és utána, miután megtörtént maga a regisztráció, utána tudjuk elkezdeni telepíteni azokat a G24-es invertereket, amelyek majd beszámítanak ebbe a promócióba, és amelyek után kaphatunk ugye pénzvisszatérítést. Tehát regisztráltunk, elkezdtük telepíteni az invertereket. Nagyon fontos, hogy legalább 3 darab invertert le kell telepíteni ahhoz, hogy érvényesen kvalifikáltak legyünk ebben a promócióban. Ugye mit is foglal magában ez a telepítés? Alapvetően letelepítjük az invertert, illetve beüzemeljük, a helyszínen online hozzuk egy SolarWeb-es rendszerben, majd pedig elvégezzük a termékregisztrációt, és miután ez megtörtént, utána már csak várnunk kell igazából arra, hogy megkapjuk a pénzvisszatérítésünket. Viszont a sorrend az nagyon fontos, ugyanis amennyiben valaki úgy telepíti az invertereket, hogy előtte nem regisztrálta be a céget a Froniusnak a weboldalán, abban az esetben sajnálatos módon ezeket a telepítéseket nem tudjuk beleszámítani gyakorlatilag a promócióba. Úgyhogy az első lépés minden esetben a weboldalon a regisztráció kell, hogy legyen, második lépés pedig az invertereknek a telepítése kell, hogy legyen, csak is ebben az esetben lesz érvényes a folyamat, és ebben az esetben lehet várni majd pénzvisszatérítést. Azok számára, akiknek esetleg még nem volna olyan ismerős maga a felület, röviden nézzük át a telepítési lépéseket. Ugye a telepítés és beüzemelés során a helyszínen az inverter webinterface felületére
csatlakozva el kell végeznünk a 3 lépéses varázslót, ugye a hálózat, termék, illetve Solar Web részeket kell elvégeznünk, majd pedig miután ez megtörtént, gyakorlatilag látni fogjuk magának az inverternek a felületét. Amennyiben idáig eljutottunk, az már fél siker, abban az esetben a varázslót már befejeztük. Miután ez megtörtént, ugye online tudjuk hozni egy SolarWeb-es rendszerben, abban az esetben, hogyha ezt közvetlenül a SolarWeb felületéről tesszük, akkor az alábbi adatokat kell megadnunk, ugye szükség van egy sorozatszámra, egy V-kódra, valamint a rendszer nevére, és ki kell töltenünk az egyéb információkat, azonban mindenkinek azt javasoljuk, hogy ezt még a varázslóból végezzék el ott helyszínen. Miután ez megtörtént, és a rendszer online van a SolarWeb felületén, az utolsó lépés az a termékregisztráció kell, hogy legyen. Ezt a SolarWebről, a SolarWeb-es rendszerből a jobb oldalt fölül található termékregisztrálás fül alatt tudjuk megtenni. Rákattintunk, majd pedig új termék regisztrálásánál megadjuk a sorozatszámot, ezt követően megadjuk az egyedi V-kódot, megadjuk a telepítés dátumát, az országot, illetve kiválasztjuk a telepítő vállalatot, aki elvégezte ugye a telepítést, és aki ugye regisztráltunk a Fronius weboldalán is. Miután ez megtörtént, és elvégeztük ezeket a fontos és szükséges lépéseket, már csak azt kell várnunk, hogy megérkezzen ugye a pénzvisszatérítésünk. Mikor és mennyi pénzvisszatérítésre számíthatunk? Hogy nagyon fontos, hogy az elvégzett telepítésekért összesen 3 időpontban történik meg a kifizetés, és minimum 3 darab inverter telepítése szükséges a részvételhez. A 3 darab telepítést követően azonban automatikusan kiküldésre kerülnek majd az összegek a releváns időpontban, hogy az április 15 és május 31 között telepített készülékekért, amennyiben megvan a minimum 3, azért május 31-én kerül az első kifizetés kiküldésre. Innentől kezdve pedig a maradék telepítések, ugye július 31-én, majd pedig szeptember 30-án kerülnek kiküldésre. Nagyon fontos, hogy a második és harmadik kifizetésig már nem kell gyakorlatilag kifizetési részenként 3-3 invertert telepíteni, hanem összesen 3 invertert kell telepíteni. Hogyha május 31 és július 31 között mondjuk csak 2 invertert telepít a telepítő, de előtte már megvolt a 3 inverter, abban az esetben július 31-én a 2 inverterét fogja megkapni gyakorlatilag a kifizetését. Tehát a kvalifikációhoz szükséges a 3 telepítés, azonban azutána a későbbi időszakokban már nem szükséges időszakonként is 3 invertert telepíteni. Most, hogy tudjuk a mikort, nézzük meg a mennyit. A Simo Geoson 4-es inverterekért, amelyek ugye nem hibrid inverterek, 3 kW-tól 10 kW-ig inverterenként 50 euró pénzvisszatérítés jár. A kis, idézőjelesen kis Geoson 4 pluszokért 3, 4 és 5 kW-os teljesítményosztályban 200 euró jár inverterenként, és a nagy Geoson 4-ekért 6, 8 és 10 kW-os teljesítményosztályban pedig 300 euró jár inverterenként. Nagyon fontos, hogy a 3 inverter az nem kell, hogy 3 ugyanolyan inverter legyen, tehát lehet mindegyik termékcsoportból egy-egy inverter telepíteni, de akár máshogy is lehet őket variálni. A fontos az az, hogy meglegyenek a szükséges lépések, és meglegyen a minimum 3 darab inverternek a telepítése. Foglaljuk is össze akkor egy dián az összes tudnivalót, illetve a lépéseket, amelyeket most eddig kibontottunk. Az első lépés az a regisztráció a vállalkozásnak a Fronius weboldalán. Ugye itt még egyszer beillesztettem a QR kódot, hogy mindenki be tudja olvasni és tudja regisztrálni a vállalkozását. A második lépés az a Geoson és invertereknek a telepítés, ugye legalább 3 darab, és mindenki fontos a promóciós időszakon belül, de a regisztráció után ugye le kell telepíteni a készüléket, be kell üzemelni, online kell hozni, majd pedig el kell végezni a termékregisztrációt, és miután megtörtént az összes lépés, és a készülék online van a SolarWeb-en, el van végezve a termékregisztráció, és mindezeket megelőzően a telepítő cég is regisztrálta magát. Abban az esetben nincs más dolgunk, mint várni a kifizetést a megadott időpontokban, a legalább 3 telepítésünk után, ugye a 3 időpont valamelyikében a promóciós időszak végéig, amely 2024. szeptember
30-a. Röviden ennyi is lett volna ez a mai webinárium. Az egész cashback promóció igazából egy rendkívül egyszerű folyamat, úgyhogy túl sokat nem is érdemes tovább erről beszélni. Úgy gondolom, hogy minden szükséges információ megtalálható a weboldalon is, illetve itt a webináriumban is. Azonban bárkinek bármilyen kérdése felmerül, az nyugodtan tud hozzánk fordulni. Egyúttal szeretnék mindenkit meginvitálni, hogy iratkozzanak fel hírlevelünkre, ahonnan megkaphatják a legújabb információkat, valamint nyugodtan jelentkezzenek képzéseinkre és webináriumainkra, amelyeket rendszeresen szoktunk tartani, képzéseket itt a Kecskeméti Képzési Központunkban, webináriumokat pedig itt az online térben. Én köszönöm mindenkinek a figyelmet, és most meg is nézem, hogy érkezett-e bármilyen kérdés a chatben. Jelenleg nem látok kérdést senkitől. Amennyiben még bárkinek bármilyen kérdése fölmerülne, akkor azt nyugodtan tegyék föl. Itt fogunk maradni még Krisztián kollégámmal egy rövid ideig a webinárium vége után. Többieknek pedig köszönöm szépen a részvételt, és további kellemes csütörtököt és majd pénteket kívánok. A viszont hallásra, a viszont látásra.